Tamásiban 1997 óta segíti a szociálisan rászoruló személyeket, hátrányos helyzetben élőket ruházattal, élelmiszerrel, a Caritas helyi csoportja. Igyekszünk segíteni mindenkinek, minden családnak, amiben hiány szenved. Tehát gondolok itt élelmiszerre, ruházatra elsősorban, de vannak akcióink, amiket évről évre viszünk és teljesítünk. Közvetítő szerepét is felvállaljuk, főleg tárgyi adományok, elsősorban bútorok esetében. Nincs ugyanis raktárunk, ezeket nem tudjuk tárolni, és kétszer mozgatni, kétszer szállítani felesleges lenne, így feljegyezzük azoknak a nevét, akik ilyen felajánlást tesznek, illetve megkeressük azokat, akiknek szükségük van ezekre a bútordarabokra, és egyenesen oda szállítjuk. Kapcsolatot tartunk a különböző szervezetekkel, tehát vannak aktivistáink is ezen kívül még, akik hozzák a jelzéseket, és tudjuk, hogy a környezetünkben ki az, aki rászorul. A tamási szervezet jó pár család számára könnyíti meg az iskolakezdést évről évre. A Covid-járvány nagyon visszavetette a munkánkat, tehát erősen korlátoztuk a tevékenységünket, és sokkal-sokkal kevesebbet tudtunk felvállalni, mint annak előtte. De igyekszünk egyrészt a szociális bolton keresztül ruhával, ruházattal, ruhaneművel ellátni azokat, akik erre rászorulnak. Aztán most vásároltunk, két héttel ezt megelőzően 28 gyermeknek téli cipőt. Mondhatom, hogy ez az akciónk, amióta a Caritas működik és dolgozik Tamásiban, ez tart, és ragaszkodunk is hozzá. Szeretnénk még néhány kabátot is vásárolni, mert tudjuk, hogy arra is igen nagy szükség van, de ahhoz meg kell teremteni a feltételeket, hogy úgy mondjam, az anyagiakat. A tanévkezdést minden évben segítjük néhány gyermek esetében. Ebben az évben pontosan 5 gyermeknek tudtunk vásárlási utalványt adni, amivel élelmiszert vagy tanszereket, ruhaneműt tudtak vásárolni, tehát ilyen értelemben korlátozás nélkül. És nagyjából ezek voltak az ezévi akcióink, különösebben másra nem volt lehetőség. Volt esztendő, amikor burgonyát, almát tudtunk osztani, de most beszűkültek ezek a lehetőségek. Legutóbb a Tamási Művelődési Központban szervezett akciójukkal jó minőségű ruházattal igyekeztek segíteni a rászorulóknak. Miután elég sok ruhanemű gyűlt össze, az új helyünkön most már 4 vagy talán még 5 raktárhelységünk is van, de ezek is megteltek ruhaneművel, nagyon sok a felajánlás, és próbálunk akciókat hirdetni, akciókat szervezni, hogy ez a mennyiség fogjon. Ilyen apropóból ruhákat vittünk Rácvölgybe, vittünk Szakályba, és hát most itt a Művelődési Házba hirdettük meg ezt a ruhabőrzét, és hát remélem, hogy sokan találnak maguknak megfelelő ruházatot. Szívesen látjuk a város környéki községekből érkező embereket is, különösen felhívnám a figyelmet a téli fogas akciónkra, ami annyit jelent, hogy meleg kabátokat rakunk ide ki a Művelődési Ház elé, egy úgynevezett szabad fogasra, és ebből mindenki vehet, vihet, válogathat kedvére valót, illetve ide várjuk azokért is, azoknak a ruhaneműjét, kabátját, akik ilyen felajánlást tennének. A Caritas Tamási csoportja várja az önkénteseket, akik hajlandóak szabadidejük egy részét feláldozni, és mindenféle ellenszolgáltatás, anyagi juttatás nélkül segíteni a munkájukat. Nem nagy létszámú egyesület a Tamási Caritas Egyesület, 27-en vagyunk. A gondunk az leginkább, hogy elidősödtünk, tehát idősek vagyunk, és már nehezünkre esik a cipekedés, a cuccolás, a pakolás. Ilyen szempontból szívesen vesszük a fiatalok segítségét, és hát szerencsére van is néhány ajánlkozó. Most egy esztendeje, tehát december 17-én lesz egy esztendeje, hogy a Göndöcsféle irodaházba költöztünk, könnyen megtalálható, itt van a városközpontban, a plébánia közvetlen szomszédságában, szemben a régi mozival, és azt mondhatom, hogy oda még kocsival is be tudunk menni, illetve akik ruhaadományt hoznak, nyugodtan behajthatnak, előzetes megbeszélés alapján, és ott ki tudunk pakolni könnyen, tehát aki keres bennünket, itt a városközpontban megtalál. Bár napjainkban általánosan jellemző az emberek egymás iránti közönye, egymásnak segíteni fontos volna.